Vážení spoluobčania, dovolte mi, aby som sa vám prihovorila v tento slávnostný deň Nového roka. Nový rok nie je len údaj v kalendári, ale pre každého z nás znamená aj začiatok nových plánov, predsavzatí a určenie si nových cieľov, ktoré by sme počas nastávajúceho roka 2015 chceli uskutočniť. Rok 2014 bol pre niekoho radosný, pre niekoho smutný, pre niekoho viac, pre iného menej úspešný. Pre mňa osobne bol rokom veľkej zmeny. Na sklonku roka som sa stala vďaka vašej dôvere pri komunálnych voľbách starostkou našej obce. Vami získanú dôveru si vážim a budem s ňou zaobchádzať zodpovedne. Uvedomujem si, že sa musím veľa učiť, získavať skúsenosti a poznatky týkajúce sa chodu obce. Mnohé v našej obci je potrebné vybudovať, vylepšiť a skrášliť. Na to je však potrebné mnoho úsilia, práce, jednaní, projektov, ale ich dobrej vôle, spolupráce, ochoty a tolerancie. Mojím osobným želaním je neustála spolupráca s vami, občanmi obce. Vždy si budem vážiť vaše dobré a povzbudzujúce rady, budem prijímať aj objektívnu kritiku, iné názory. Rada uvítam i vaše odporúčania, návrhy na zlepšenie a skvalitnenie našej práce, keď upozorníte na akékoľvek nedostatky týkajúce sa činnosti obecného úradu a všetkého, čo môže zlepšiť náš spoločný život v našej obci. V závere sa chcem poďakovať odstupujúcemu sa pánovi starostovi Jurajovi Kišovi za dlhoročnú prácu, snahu a úsilie, ktoré vynakladal v prospech obce, taktiež aj zastupiteľskému zboru v predchádzajúcom volebnom období. Prajem im veľa zdravia a úspechov v tej oblasti života, ktorú si práve vybrali. V prichádzajúcom novom roku vám v mene svojom a tiež i v mene svojich spolupracovníkov, v mene všetkých poslancov obecného zastupiteľstva prajem veľa úspechov, sily a šťastia v každodennom živote. Príjmite prosím aj želanie pevného zdravia, vzájomného pokoja a harmónie, zlepšenie medziľudských vzťahov, nech vám prinášajú šťastie vaše deti a nech sa dlho môžete tešiť z prítomnosti vašich najbližších. Želám a prajem vám viac krajších dní ako tých horších, viac lásky ako nenávisti, viac hojnosti a radosti ako smútku a trápenia. Rozdávajme okolo seba dobrú náladu. Usilujme sa prekonať zlo dobrom, znášajme nedorozumenia a ceňme si to, čo má pre nás naozaj hodnotu. Šťastný nový rok 2015. Tisztelt polgártársak! Az ünnepek közelettével a munkahelyen, a baráti körben és a család meghitt környezetében mindenki számot vetett azzal, mit tett az előző évben. Minden számvetés eredménye pedig egy újabb nehezen betartható fogadalom és egy az előző évnél sikeresebb esztendő megtervezése. Mi emberek nem vagyunk egyformák. Eltérőek személyes ambícióink, terveink, értékeink, másképp gondolkodunk. Abban viszont mindannyian egyetértünk. Szeretnénk az új év napjait nagyobb szeretetben, több boldogságban, jobb egészségben, biztosabb egzisztenciában eltölteni. Én magam sem szeretnék mást, mint hogy szeretteimnek, családomnak sokkal több öröme legyen ebben az esztendőben. Nincs gyönyörűbb érzés, mint egy mosolytól ragyogó gyermeki szempárba belenézni. Ezekért a mosolyokért élünk, és ezek a mosolyok éltetnek bennünket. Azonban ma már nem csak rájuk gondolok. Nem kizárólag irántuk érzek felelősséget. Pár héttel ezelőtt önöktől bizalmat kaptam. Ezzel a bizalommal együtt egy új családot is, melynek majd 500 tagja van. Ennek a mi nagy családunknak számos közös vágya, reménye van. Ezek a leghétköznapibb dolgoktól kezdve a legmélyebb érzületekig terjednek. Vágyunk arra, hogy itthon érezzük magunkat kisfalunkban, ahol jó megpihenni, kikapcsolódni, ahol vannak barátaink, ahol biztonságban tudhatjuk magunkat, gyermekeinket és szüleinket. Úgy érzem, hogy ebbe az újévi köszöntőbe az önöknek szánt gondolataimba nem illik bele,
hogy gazdasági, pénzügyi, önkormányzati és községi problémákról beszéljek. Ezek voltak, vannak és lesznek is. De kérem, higgyék el, a képviselőtestülettel azért dolgozunk majd, hogy orvosoljuk gondjainkat, tervezzük a jövőt. Minden erőnkkel azon fáradozunk, hogy jobbá és szebbé tegyünk községünket. Végezetül szeretnék köszönetet mondani a leköszönő polgármester úrnak, Kis Györgynek, a többéves munkájáért, erőfeszítéséért, amit községünkért tett, illetve az előző képviselőtestület tagjainak munkájáért. Kívánok nekik a jövőbe jó egészséget, és sok sikert azon területen az életbe, amelyet éppen választottak. Mit kívánhatok még önöknek az egészségen, boldogságon, sikereken és az eredményeken túl? Mindenki köré megértő és gondoskodó családot, nyitott szívű barátokat, megértő ismerősöket, jó létet és boldogulást, azt, hogy váltsák valóra terveiket. Minden álmuk teljesüljön, és a szeretet vegye körül egész életüket. És mit mondani szokták, bort, búzát, békességet az elkövetkezendő 2015-ös esztendőben.